Lejössz, cica? Nem jössz le? Akkor mit csinálsz? Hanna! Alszol még? Iszol? Hát lejössz játszani? Nem jössz le? Hanna, akkor mit szeretnél csinálni? Micsoda? De hát szopiztál egy órával ezelőtt. Nehéz az élet. Hm? Nehéz az élet. Nehéz. Gyere, jó? Gyere. Nem. Gyere. Nem. Itt maradsz? Itt maradsz fönn? Igen? Nem maradsz fönn? Gyere, beszélgessünk. Itt fönn maradsz? Maradsz? Nem. És mit csinálsz itt fönn? Alszol? Hisztizel? Manó, hiszi? Az jó? Igen? Inkább gyere le, jó? Nem. Játszunk. Nem. És kaja? Nem. Kaja se? Nem. Akkor menjünk sétálni, jó? Nem. Sétálni. Nem. Homokozni? Nem. Hát pancsolni? Nem. Hát szopizni? Nem. Szopizni se? Igen? Nem. Ott lent, jó? Nem. Gyere le!